Köszöntöm Önöket, ez itt a Köztér, a Fehérvár Televízió közéleti magazin műsora, stúdiónk vendége, ahogy azt már megszokhatták, havonta egyszer Cserpalkovics András polgármester, akivel egy ilyen rendhagyó fogadóórát is tartunk, hiszen a fehérváriak is feltetik a kérdéseiket, de aktuális témák is szóba kerülnek. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszönöm szépen a meghívást, és szeretettel köszöntök mindenkit. Azt hiszem, hogy a műsorunk kezdetén mindenképpen fontos, hogy beszéljünk a 15 napja tartó háborúról, és annak az országra gyakorolt hatásairól is. És hát a nézőknek el is mondom, hogy napközben készítettük ezt a stúdió beszélgetést, és lehet, hogy néhány aktualitás még nem tud szóba kerülni. Mire számít? Hát először is ugye mondjuk ki, hogy a háború nem lehet megoldás, és természetesen minden esetleges fennálló, akár még valós probléma esetén is egy elfogadhatatlan eszköz. Az agressziót és az agresszort is azt gondolom, hogy fontos, hogy elítéljük, és jelentsük ki, hogy a háborúnak csak áldozatai lehetnek. És áldozatoknak tekintjük azt gondolom joggal azokat is, akik egyik pillanatra a másikra elhagyni kényszerülnek saját otthonukat, és egy-egy szatyorral, egy-egy kisebb bőrönddel egy másik országba, mondjuk éppen Magyarországra menekülnek, adott esetben megérkeznek ide Székesfehérvárra, és ezért a legfontosabb, hogy most köszönetet mondjak annak a rengeteg fehérvári magánszemélynek, civil közösségnek, egyházi szereplőnek, intézményekben dolgozó szakembernek, aki az első pillanattól kezdve összefogott, és segíti a bajba jutott embereket, segíti úgy, hogy a határra is viszünk nagyon-nagyon sok mindent. Itt külön szeretném megköszönni Juhász László képviselő úr munkáját, hiszen az ő koordinálása mellett egy óriási civil mozgalom alakult ki. Mi is próbáljuk ezt segíteni támogatással, szállítóeszközzel, de ők végzik ennek a munkának a dandárját. Vele az a megállapodásunk, hogy ők a gyűjtést mindaddig, ameddig arra nincs szükség Fehérváron, az itteni ellátottak mindennapjai tekintetében, addig a határa vagy a határon túl viszik. Nagyon nagy munka, és mi pedig elindítottuk azoknak a menekülteknek a támogatását, akik pedig megérkeztek Székesfehérvárra. Mindegy 160 embernek nyújtunk közvetett vagy közvetlen formában önkormányzatként ellátást. Azért mondom, hogy közvetett formában is, hiszen itt alapvetően állami feladatokról van szó, de természetesen minden önkormányzat is, Fehérvár is segíti a megfelelő állami szerveket, hatóságokat az egyes ellátási feladatok megszervezésében, legyen az szálláshely, legyen az adott esetben tárgyi adomány, vagy bármilyen olyan jellegű eszköz. Úgyhogy az Albabástya intézet az, aki ezt gyűjti, Irányi Dániel utca 4 szám alatt. Én kérem, hogy a tárgyi adományokat azt oda vigyük be, mert ott tudják aztán szakmailag megítélni, hogy mikor és mire van szükség. És az Albabástya minden nap meg is jelöli, hogy éppen minek a gyűjtése lenne a legaktuálisabb. És hát van egy adományszámlánk is, ahol most már több mint 8 millió forint értékben érkeztek felajánlások, amit szintén szeretnék megköszönni, hogy ezt Varga Tamással indítottuk el közösen, és a város 25 millió forintos támogatást különített el. Természetesen ennél nagyobb összegekre lesz szükség, akkor az is rendelkezésre fog állni, és ehhez pedig gyűjtjük ugyanúgy a magánszemélyektől, civil szervezetektől, közösségektől, egyházi közösségektől, cégektől a felajánlásokat. Tehát van, és egyértelműen mutatkozik is el az összefogásnak és annak erejének, de persze az igazi megoldást azt úgy hívják, hogy béke. És nyilván nekünk azon kell szurkolni, azon kell imádkozni, ha már mondjuk egy bőti időszakot is élünk éppen, készülünk húsvétra, hogy minél hamarabb béke legyen Ukrajnában, és ebben talán reményt keltő, hogy a külügyminiszterek, az orosz és az ukrán külügyminiszter találkozik egymással, bízunk benne, hogy talán ez már valamilyen pozitív irányú folyamatot tud jelezni, aminek a végcélja mindenképpen a béke kell, hogy legyen. De addig nekünk dolgunk a menekülteken segíteni őket, támogatni. Alapvetően Fehérvárra olyanok érkeznek, akiknek valamilyen családtagjuk már akár évek óta itt dolgozik, az építőiparban, illetve a gyáriparban. Körülbelül 1200 főt érint egyébként ez. Körülbelül 900 fő dolgozik a gyáriparban, és körülbelül 300 fő az építőiparban, és az ő családtagjaik, szeretteik azok, akik átjönnek. Ezből fakadóan nagyon-nagyon sok a hölgy, és nagyon-nagyon sok a gyermek. Akkor itt is azt képeződik le, amit a határ mentén tapasztaltunk, hogy a gyerekek amit akár és a televíziónak a beszámolója alapján is lehetett látni a határól, azt látjuk mi is itt Székesfehérváron. Vannak már olyan csoportok, akiket a katasztrófavédelem döntése nyomán helyeznek el Székesfehérváron,
Van arra is példa, hogy páran elindultak viszont hazafele, mert hogy közben éppen otthon történik valami olyan, ami miatt úgy gondolják, hogy nekik otthon a helyük. Nyilván ebben is segítünk, de azért biztatjuk őket, hogy inkább most maradjanak, mert nyilván ez egy biztonságos hely, biztonságos ország, és próbálunk nekik minden keretet, körülményt megteremteni. De nyilván az élethelyzetek is különbözőek lehetnek egy-egy család vonatkozásában. És külön megköszönném az intézményeink szakembereinek a munkáját, a kollégiumokban dolgozó szakemberek munkáját, hiszen ők nagyon speciális feladatot látnak el most már közel 2 hete, hiszen másfél héttel ezelőtt érkeztek meg az első menekültek Fehérvárra. És őket 2 kollégiumba helyezték el, ugye? 2 kollégiumba, ugye a Szabadságharcos úton, aztán a fiú kollégiumba, aztán volt egy rövid idő, amíg a lánykoleszba is voltak elszállásoltva, egyetemi kollégiumokba, de lakást is biztosítunk a katasztrófa védelem irányába, bár ebben túl sok üres lakás nem áll egyébként rendelkezésre. Kijelöltük a régió hotelt, mind a következő lépcsőfokot, ahol elszállásolásra lesz lehetőség, és hát a munkásszállók pedig működnek, akár mondjuk a Videóton, akár a Denzó tekintetében. Velük egyébként külön foglalkozunk, és folyamatos kapcsolatot tartunk a cégek vezetőivel, hogy egyáltalán föl tudjuk mérni, hogy körülbelül az ott dolgozók hány százalék az, aki áthozta, vagy szándékában van áthozni a családját Magyarországra, mi nyilván ők akkor alapvetően Fehérvárra és környékére érkeznek. Sokan egyébként közülük, akik megjöttek, már maguk intézik a saját albérleteiket, tehát ilyenre is szép számmal van példa. És az a tapasztalat, hogy azt mondják, hogy ők szeretnének hazamenni zömében, tehát ők erre készülnek, de hogy erre mikor lesz biztonságos módon lehetőség, azt ma sajnos nem tudjuk megmondani. Azért a gazdasági életen is látszik, hogy nyilván hatással volt a háború, elég, hogyha a forintra gondolunk, vagy akár az inflációra, bár mondjuk ugye szerencsés esetben a forint most elkezdett erősödni, és hát vannak itt a különböző energiához kapcsolódó történetek, akár gondolhatunk itt a gázra is. Igen, de előtte még egy mondat a gazdaságra, mert szerintem nagyon fontos ez a felvetés, mert persze nem ez volt az első napokban a legfontosabb kérdés, hiszen az emberek mentése, az ő biztonságos elhelyezése most a legfontosabb. De bizony egy olyan városnak, amelyek nagyon nagy a gyáripara, nagyon erős ez az ipari centrum jellege, és közel 90%-ban exportra termel, magyarul függ a világgazdaságtól, és ezáltal a város bevételei is függnek, mind önkormányzati bevételek, helyi adó formájában a világgazdaságtól, ezért erre is figyelnünk kell, és meg kell majd nézni a következő hetekben, hogy fakad-e ebből bevétel kiesés, és ha igen, akkor mit kell tenni az önkormányzatnak. Ebből a szempontból kicsit hasonló a helyzet, mint amikor a világjárvány az elején 2020. február márciusában úgymond kitört és megjelent Európába, akkor is előutóbb lépni kellett. Nem tudom, hogy most kell vagy nem kell, csak szeretném megnyugtatni a fehérváriakat, hogy természetesen ezt is figyeljük, és hogyha olyan helyzet van, akkor erről mindenkit tájékoztatni fogunk, de egyelőre mi továbbra is az idei esztendőre gazdasági növekedésben gondolkodunk, majd meglátjuk, hogy a háború és ennek következményei erre milyen hatással lesznek. Viszont ami alapvető fontosságú, az az energia, és ebbe a villamosenergiát is érthetjük természetesen, és a gázellátást is érthetjük, hiszen az élet minden területét ez meghatározza, márpedig Magyarországra és Magyarországon való felhasználásra alapvetően orosz gáz érkezik Magyarországra. Nem csak egyébként Ukrajna irányából, hanem most már ugye Szerbia irányából jön, adott esetben Ausztria irányából is, de ennek a nagy része továbbra is orosz gáz. És hát elég még fűteni kell, hiszen március eleje van, elég a fűtésre gondolni, egyedi fűtésű lakásoknál, házaknál, hogy ugyanúgy igaz, mint a több mint 20 000 távhővel ellátott háztartás vonatkozásában, melegvízszolgáltatásra és a fűtésre is, ezek gázzal vannak működtetve, tehát alapvető fontosságú az, hogy az energiaszektor az működőképes legyen, és a villamosenergia és a gáz is megfelelő mennyiségben rendelkezésre álljon. Szeretnék mindenkit megnyugtatni, jelenleg abszolút ez a helyzet, folyamatosan tartjuk a kapcsolatot természetesen a Széphőzi RT-vel, mind a távhőszolgáltatás biztosító cégünkkel, semmilyen fennakadást nem jeleztek, a kereskedők szállítják a szükséges gázmennyiséget, a másik oldalon a villamosenergia átvétele megtörténik, tehát ilyen értelemben nincsen semmilyen probléma. A fehérvári ellátás egyéb vonatkozásai, mondjuk az üzemanyag és egyéb tekintetében is rendben vannak, bízom benne, hogy így is fog ez maradni.
Én úgy látom egyébként, hogy azért ebben van egy erőteljes törekvés Közép-Európában, de akár Németország, Ausztria is erről a kérdésről ugyanígy gondolkodik, hogy a szankciórendszerben egységes tudott lenni az Európai Unió, azt gondolom, hogy ez is nagyon fontos egy ilyen helyzetben, hiszen üzenni kell Oroszországnak, hogy béke van szükség Ukrajnába, és a háborút be kell fejeznie. De a másik oldalon az energiaszektor tekintetében úgy látom, hogy azért Európa egy jelentős része józan és pontosan tudja, hogy erre az energiára és a gázszállításra Európa jelentős részének a mindennapok, a családok és a gazdaság vonatkozásában egyaránt szükség van. Köszönöm, és akkor nézzük most összességében a fehérváriak kérdéseit, hiszen tartsuk meg ezt az interaktív fogadó óra jelleget is. Kérdésem lenne, mert az már nagyon-nagyon régóta foglalkoztatja szerintem az egész várost. Én ott lakom a Sütő utcában, és ott mellettünk van az írtatlan csúnya morvás parkoló. Igazából aki nem lakik ott, az nem nagyon tudja, hogy micsoda mocskot csinál, és még az ablakot sem tudjuk nagyon egy szeles időbe kinyitni. Úgyhogy tudom, hogy volt róla szó, szoktam járni erre a lakossági gyűlésekre, és ott már volt ígéret, hogy építés, meg ez az amaz. Ezzel kapcsolatban jó lenne valamit tudni, de egyébként meg úgy nagyjából szeretem a várost. Én úgy gondolom, hogy a városvezetés teljes mértékben rendben van, mindenben egyetértünk, és hát szerintem a polgármester urat is most az a kérdés foglalkoztatja, hogy mi lesz a világban az elkövetkezendő hónapokban, vagy akár még a 20 évben is. Úgyhogy kérdés most egyelőre nincsen, és bízunk benne, hogy a választások is rendben lezajlanak. Ezekről a fénycsikokról kérdezném. Már az első nekifutása se volt valami megbízható és jó. Akkor voltak valami ötletek, meg javaslatok, hogy itt, meg ott, meg amott, hogy csinálták meg, hogy jó lett. És ígéret is lett rá, hogy itt is megcsinálják. Azóta sincs semmi. Piros, kék, megszakad, semmi nincs. Azért ez nem szépsége a főutcának, hanem sajnos inkább a csúnyasága. Mikor lesz ebből valami? A polgármester úrhoz, Cserpalkovics Andráshoz annyi kérdésem lenne, hogy igaz, hogy áttelepítik végre innen tehát végérvényesen a buszpálya udvart. Ez mikorra valósul meg? Mert hogy hallunk ezt is, azt is, és persze természetesen lakosságot érinti, és fontos, hogy tudjunk róla, úgyhogy, de egyébként nagyon szépen köszönjük, hogy ilyen szépen fejlődik a városunk, és nagyon sokat tesz érte. Szerintem nagyon szépen fejlődik Székesfehérvár, én meg vagyok elégedve, tetszik ez a sok növény, virágok, ez tetszik. Jól működik, de azért ezt a virágórát, ezt már megcsinálhatnák olyanra, mint régen volt. Nos, hát nagyon sok kérdés merült föl itt az elmúlt néhány percben. Először is Tamásra szeretnék először reagálni, hiszen ő vetette fel azt a morális kérdést, azt hiszem, hogy mindenkit valóban foglalkoztat. Nem hittük volna azt, hogy újra háborúról kell Európában beszélnünk. Tehát ez egy tragikus néhány nap, most már közel két hét. Azt hittük, hogy 21. században már okosabb az ember annál, és valóban műveltebbek vagyunk, és tanultunk a történelem viharaiból, hogy képesek vagyunk a konfliktusokat, az érdekeket tárgyalóasztal mellett intézni, képviselni, és kompromisszumos megoldásokat találni, és hogy nem lesz többet Európában háború, ehhez képest a szomszédunkba az dúl. Ez nyilván elfogadhatatlan, és megértem azt, hogy ez mindenkit foglalkoztat, mert azért ez a szomszédban történik, mert mindenki félti a saját szeretteit, gondolkodik a gyerekei, unokái jövőjében, hogy milyen világba nőnek föl. Tehát tényleg ebből a szempontból is azt hiszem mindenkinek az az érdeke, hogy minden hamarabb újra béke legyen, és visszaüljön mindenki a tárgyalóasztalhoz, és ott kerüljenek megoldásra a problémák. És hát nyilván egy város életében is így van, az föl kell készülnünk ennek a gazdasági következményeire, föl kell készülni, hogyha tartósabban vannak itt a menekültek, akkor az ő elszállásolásuk, ellátásuk, munkahelyhez juttatásuk, a gyerekeknek az óvodai, iskolai ellátásnak a biztosítása, ez mind-mind feladat. De ezt meg fogjuk oldani, de bízom benne, hogy ők hamarosan egy békés világba hazatérhetnek majd Ukrajnába, akár Kárpátaljára, akár pedig Ukrajna belső vidékeire.
A másik Tamás vetette föl ugye a Fénycsik kérdését a Sétál utcánál. Hát nem ez volt a legjobb tervezői megoldás, ami annak idején megszületett. Sokféle dologgal próbálkoztuk, most annyival már előrébb vagyunk, hogy egy úgynevezett fenntartási időszakon már túlestünk, addig nem lehetett hozzányúlni a sétáló utcához. De akkor most már hozzá lehet nyúlni? Most már hozzá lehet, úgyhogy nézzük azokat a műszaki megoldásokat, hogy hogy lehet ezt kiváltani. Szakcégek is megnézték egyébként a fényrendszer kérdését, igazán megbízható megoldás nem született, úgyhogy valami más műszaki megoldásban kell azt gondolom, hogy gondolkodnunk. Ugye fölmerült a virágóra kérdése Józseftől. Szeretném elmondani, hogy idén a három tervből, hiszen a tervek alapján a fehérváriak hozzák meg a döntést, akik úgy gondolják, hogy egy ilyen kis facebookos, honlapos szavazásban részt vesznek. Nagyon sokan voltak, sok-sok ezren. A három tervből kettő olyan volt, amit a Városgondnokság korábbi évtizedekkel ezelőtti virágóráról mintázott, tehát abszolút jelenlegi virágóra, az ilyen értelemben egy régi virágórának az újbóli felelevenítését jelentette, és így lesz ez a jövőben is, tehát a tervek között mindig fognak olyanok szerepelni, amik a régihez kapcsolódnak. Az autóbusz állomás átköltözése tekintetében, ugye ez összefügg az intermodális közösségi közlekedési központ kialakításával, ugye Európában az a cél, hogy a nagy közösségi közlekedési központok együtt legyenek, hogy jól lehessen megszervezni a távolság, a helyközés, a helyi közlekedést, ezzel is segítve azt, hogy minél többen használják a közlekedést. Nyilván ez csak az egyik módszer, ehhez kép mellett kellenek új eszközök, kellenek jó hálózatok, jó menetrendek, jó bérletkonstrukciók, nagy öröm, hogy a diákbérletet ugye... Ez bevált egyébként? Az első két hónapban is mindegy 8500 körüli bérletet tudtunk elérni, ami egy óriási szám. A 2019-es 5000 bérlethez képest is nagy növekedés, hát mondjuk az előző évekhez képest meg többszöröse. Úgy látom, hogy igenis a fehérváriak ezt használják. Ez azért is fontos, mert itt tudunk gondolkodni abban, hogy mondjuk a felnőtt bérleteknél lehet-e bizonyos konstrukcióban további kedvezményeket adni, mindig elmondva, hogy hosszú évek óta egyébként nem emeltük az árakat, miközben a költségek elég csak mondjuk az üzemanyagára, ami nyilván egy negatív szenárió, viszont a béremelés az egy pozitív, mind a kettő megjelenik az árakban. Nekünk ezt a volánfele ki kell fizetnünk, de az emberekre nem terheltük rá, hiszen nem emeltünk díjakat, és a jövőre nézve is inkább ezeknek a kedvezményrendszereknek a bővítésében gondolkodunk. Buszállomás át fog költözni a vasút környékére. Ott már a kivitelezési közbeszerzési eljárást folytatja le az állam, sőt ezekben a hetekben ezt le is fogja zárni, hogyha utána a kormány döntés a fedezetről megszületik, ez várhatóan tavasszal tud a kormány elé kerülni. Bízom benne, hogy ott pozitív döntést fognak hozni, ebben az esetben akkor idén elindulhat az építkezés. De azt szeretném hangsúlyozni, hogy a Piac téren buszállomás nem, de buszmegálló lesz. Tehát azok az autóbusz járatok, amelyek egyébként a Piac tér érintésével haladnak majd a vasút irányába, azoknál ugyanúgy le és föl lehet majd szállni a helyközi buszok tekintetében, a helyieknél pedig az építkezést, és utána pedig majd a közösségi központnak a létrejöttét is figyelembe fogjuk venni. És akkor talán még egy kérdés volt a Murvás parkolóra vonatkozóan, ugye ez egy magántulajdonban lévő ingatlan, tehát mi mindig azt tudjuk csak elmondani, amit a tulajdonos tájékoztatásként nekünk átad. Ebben a tekintetben ő szeretné elkezdeni a pláza felújítását, bővítését és a Murvás parkoló beépítését. Ez összefügg a plázán belüli piacterületnek a kérdésével. Abban a ingatlan együttesben viszont egy pályázat van folyamatban. Meglátjuk áprilisban, hogy ezt azzal az eredménnyel zárja le a közgyűlés, hogy értékesítés, egy új vásárcsarnokot viszont létre kell hoznia, fel kell építenie a beruházónak, egy ideiglenes piaccal, és aztán pedig egy végleges modern 21. századi piaccal, vagy pedig nem értékesítjük, hanem a Murvás parkoló is egyfajta bevásárlóközpont jelleget fog kapni, ami biztos, hogy jóval több, mint 1000 parkoló fog létrejönni, átjárható lesz a Pláza 1 és a Pláza 2 épület, most egyszerűsítsük, így jelöljük meg ezt a két ingatlant. Tehát ez azt hiszem, hogy egy nagyon komoly fejlesztésnek minősül. Egyetértek egyébként a hölgyel, hogy hát a Murvás parkoló az nem dísze
a városnak, de emellett is szerintem azért mondjunk köszönetet a plázának, hiszen ez ma már a pláza tulajdona, azt is megtehetné évek óta, hogy ezt elzárja, de nem ezt teszi, hanem lehetővé teszi, hogy ott egy ingyenes parkolót lehessen működtetni, de azért nem kerül burkolásra, azért nincs a vízelvezetés és közművesítés megoldva, mert az egy beépítésre szánt terület, amit a tulajdonos szándéka, hogy akár idén, de legkésőbb jövőre el is kezd, mint beruházást. A kedélyek megnyugtatása véget, akkor erősítsük meg, hogy olyan nem lesz, hogy nem lesz piac Székesfehérváron, mert ugye ez a közösségi médiában elterjedt. Föl sem merült, és azóta a Városgondnokság adott egy tájékoztatást a piacos kereskedőknek. Én is találkoztam számos kereskedővel, aki közvetlenül engem keresett meg, és azt az ígéretet is megfogalmaztuk, hogy amikor látjuk ennek a pályázatnak az eredményét, vagy eredménytelenségét, akkor újra fogjuk a piacos kereskedőket tájékoztatni, de nincs olyan szenárió, hogy ne legyen piac, sőt, olyan szenárió sincs, hogy átmenetileg ne legyen piac. Tehát legalább egy ideiglenes piacnak folyamatosan működnie kell, de azon is tárgyalunk, hogy esetleg úgy valósuljon meg a beruházás, ha ebbe az irányba megyünk el, mondom, mert még ez sem dőlt el, hogy egyébként előbb épüljön meg a vásárcsarnok, és addig a piac valamilyen szisztémában működni tudjon. Egy piacra a városnak szüksége van. De hát ne felejtsük el, hogy ezzel a piaccal kapcsolatban azért nagyon sok probléma, kifogás hangzott el az elmúlt évtizedekben, kereskedők részéről is és a vevők részéről is, például, hogy nem lehet közvetlenül parkolóból bejutni, és egy sok egyéb gond is. Tehát azt mondom, hogy érdemes lenne tovább lépni, vagy ennek a felújítása tekintetében, vagy pedig egy újnak az építése vonatkozásában. De nekünk a kereskedőkre, a piaci tevékenységre, akár az őstermelőket is ideértve szükségünk van, tehát olyan megoldások fognak születni, hogy az ő érdekeiket is figyelembe tudjuk venni. És ha már előbb beszéltünk arról, hogy a buszállomás abban a formában elköltözik, hogy nem állomás lesz, hanem megálló, ugye ez a úgymond a népnyelv szerint csak gombának nevezett területnek egy régi új funkciót fog adni, mert szándékozunk ott például egy termelői piacot létrehozni és működtetni, ha már piactéren vagyunk. Szerintem ennek nagyon, nagyon sokan örülnek. És ugye a virágosítás is szóba került. Örülök annak, hogy a kérdező megállapította, hogy zöldebb és virágosabb a város, hogy nem messze ugye a piactértől, a Várfalparknál, ott egy székesfehérvári virágos kertet szándékozunk a Püspök út körül és a Várfal előtt létrehozni. Itt a Városgondnokság az, amelyik a tervező munkát már elindította, ennek az alap növény tervezői oldala már elindult, úgyhogy azt hiszem, hogy az is nagyon érdekes, és biztos, hogy mindenki által támogatott fejlesztést fog jelenteni. Ha már a Városgondnokságot említette, akkor nemrégiben a város oldalán a székesfehérvár.hu-n olvashatunk egy bővebb interjút Bozai Istvánnal, ahol a zebrák korszerűsítése is szóba került, ez is egy fontos és sokakat érdeklő kérdés. Több helyen már elhelyezésre került okos zebra, vagy figyelemfelkeltő zebra a városban. Van ebben olyan módszer is, amit fehérvári cég innovációi alapján hoztak létre, mondjuk például a kórház bejárata előtt ilyen működik, és ilyenből szándékozunk újabb 10-et telepíteni a város különböző pontjain. Nagyon jók a visszaigazolások, a gyalogosok részéről is biztonságban érzik magukat, és az autósok részéről is. Legalább lehet látni, hogyha valaki átkel például a Tóvárosnál, szerintem ez egy szuper dolog. Párhuzamosan pedig, és remélem, hogy ez is látható, a közvilágítás korszerűsítés és nagy ütemben zajlik, és különös tekintettel a gyalogátkelőkre, a nagy forgalmú csomópontokra, és hát szerintem egyértelműen észrevehető, hogy hol történt ez már meg, mert sokkal világosabb, sokkal fényesebb az adott útszakasz. Hogyha a mai napot nézzük, akkor azt hiszem, hogy az is egy fontos hír, hogy női köztársasági elnöke van Magyarországnak, Novák Katalin személyében. Mi erről a véleménye? Először is innen is szeretnék elnökasszonynak gratulálni, és kívánni neki jó munkát, ehhez neki is, családjának is sok erőt és nagyon jó egészséget. Tudjuk, hogy egy olyan személyiség tölti be a jövőben majd a köztársasági elnöki feladatkört, szolgálatot Magyarországon, aki hölgyként, családanyaként hoz szerintem olyan szempontrendszereket, olyan érzületet, amit a korábbi köztársasági elnökök nem feltétlenül tudtak hozni, és ebből a más élethelyzetből fakadóan szerintem egy másfajta szemlélet is meg fog tudni jelenni. Nem elfelejtve, hogy a köztársasági elnöknek mindig fontos feladata,
hogy úgy reprezentáljon, hogy az a nemzet egységét fejezi ki, hogy a mögött van tartalom, van adott esetben egy irány. Ugye most az elmúlt években ez a környezetvédelem volt, a vízkészleteknek az óvása védése, most biztos, hogy a család politika lesz, illetve a fiatalok megszólítása, szerintem ez fontos, de azért ne menjünk el szó nélkül amellett sem, hogy Fehérvár, mint egy történelmi város, mint ahogy mi szoktuk mondani, nemzettörténelmi fővárosa, Szent István városa tekintetében nekünk nagyon fontos lenne a jövőre nézve, hogy abban az elképzelésben segítsen bennünket elnökasszony, hogy például az augusztus 20-ai ünnepkör, a fogadalmi Szent Misétől 14-től 20-áig, az alapvetően fókuszáljon Magyarországon belül és a magyar nemzetet tekintve Fehérvárra, hiszen minden, amire emlékezünk, akire emlékezünk, annak a tevékenysége, az ünnepnek a törvénybeiktatása minden Fehérváron történt. Tehát augusztus 20-a és az az ünnepkör székhelyét tekintve fehérvári ünnep kellene, hogy legyen, ahogy október 23-a és március 15-e alapvetően budapesti központ, és szerintem logikus és jogos, és a történelem szemléletnek is megfelel, plusz nyilván a fővárosról van szó. Ugye a kort nézve ez a szerep, ez a történelmi jog Fehérvárt illeti meg. Úgyhogy én egy levélben gratulálok elnökasszonynak, és abban már most meghívom arra, hogy a következő években, kezdve már 2022. augusztusával megtisztelő lenne, ha meglátogatná ezt a várost, és azt hiszem, hogy együtt tisztelegnénk akkor morális alapon és elvi alapon is a legjobb helyen Szent István emléke előtt. Hogyha már Szent István emlékét megemlítettük most itt, akkor egy fontos dátum előtt állunk, hiszen március 18-án egy nagyon különleges és rendhagyó kiállítás nyílik meg a Szent István Király Múzeumban itt Székesfehérváron. Két nagy ünnep is lesz március 18-án. Az egyik ünnep, hogy átadhatjuk a megújult és bővített múzeumépületet. Aki a Sétáló utcán megy, az azt hiszem, hogy megállapítja, hogy gyönyörű lett a felújítás. Március 18-ától meg lehet majd nézni belülről is, és biztos vagyok benne, hogy akár az új épületet tekintve, akár a rendház vonatkozásában is mindenki elégedett lesz, mert fantasztikus módon nyerte vissza a patináját ez a gyönyörű belvárosi műemlék épület. Ez az egyik öröm tehát, a másik öröm pedig, hogy nem akármilyen kiállítással tudjuk megnyitni a múzeumunkat, hiszen a Nemzeti Múzeum, a Magyarságkutató Intézet és a Szent István Király Múzeum együttműködésében teljesen állami döntéssel és finanszírozással egy fantasztikus Árpádház kiállítás nyílik meg. És ez a kiállítás egy olyan gyűjteményt fog bemutatni, ami talán még soha nem volt így együtt, és talán ilyen rangos kiállítás sem nagyon volt még Magyarországon, az Árpádház tekintetében pedig egyáltalán nem. Köszönet mindenkinek, aki ebben részt vett. Én már láthattam néhány tárgyat, amik megérkeztek, akár hazai, akár nemzetközi múzeumi térből, és fantasztikus dolgok fognak, hát mondjuk ki, hazajönni városunkba. Szerintem ezt a kiállítást méltó módon Szent István városába, a magyar történelmi fővárosban, Székesfehérváron lehetett megrendezni. Az Aranybulla emlékében. És az Árpádház program keretében, amit 2013-ban a kihelyezett kormányülésen itt Fehérváron döntött el elvi döntésként a kormány, és indított el, ugye ebből újul meg most az Aranybulla, jön létre a kőtár és látogatóközpont, ugye a köztársaság mozi megmentésével, újul meg a múzeum, és kerül ide ez a kiállítás. Én mindenkinek csak ajánlani tudom, március 18-án délelőtt lesz egy hivatalos megnyitó, illetve egy szakmai megnyitó, és aztán pedig délután 14 órától lesz az az igazi megnyitó, hiszen akkor vehetik birtokba a fehérváriak és a hozzánk látogató vendégek, és a múzeum épületét, és nézhetik meg ezt a csodálatos kiállítást. Aznap várhatóan évfélig lesz nyitva a kiállítás, szerintem az is izgalmas, hogy este 10-kor, 11-kor. Az éjszaka a múzeumban, A múzeumban, szó szerinti múzeumok éjszakája fog megvalósulni. Legalább 3 hónapig lesz látogatható a kiállítás, és nyilvánosságra fogjuk hozni a jegyárakat, abból pedig az látszódni fog, hogy itt egyáltalán nem a bevétel a cél az, hogy minél többen megnézzék a kiállítást, és amire én külön szeretném felhívni a figyelmet, és kérni a történelemtanárokat, kérni az osztályfőnököket, hogy a fehérvári diákokat hozzák el erre a kiállításra, mert ha valahol, akkor
ennek a kiállításnak a keretében lehet őket lokálpatriotizmusra nevelni, hiszen az a korszak, amiről szól ez a kiállítás, az a korszak Fehérvár központú, legalábbis elég sokáig, és ott ebben a térben, ezen tárgyak között ezt el lehet mondani. Hát így kerül igazán testközelbe kezdve történelme. Rengeteg helyről érkezik. Érkezett volna egyébként Szentpéterváról is két tárgy, az most a sajnos az ismert körülmények között nem fog megérkezni, de fantasztikus dolgok viszont igen, akár a hazai múzeumokból, hazai nagy levéltárakból és könyvtárakból, és hát a nemzetközi múzeumi világból is, ami egyébként önmagában egy nagyon fontos referenciája lesz ennek az épületnek, hiszen óriási értékű műtárgyak érkeznek, ezeket megfelelő módon kellett minden szempontból biztosítani, kell elhelyezni, ez az épület ezeknek a feltételeknek megfelel, és egy olyan referenciát kapunk, hogy gyakorlatilag bármilyen gyűjteményt, ami ezekbe a terekbe fizikailag elfér, a jövőben el lehet hozni Fehérvárra, mert hogy fantasztikus lett a múzeum, nem csak megjelenése, hanem a technológia tekintetében is. Hát kíváncsian várjuk, azt hiszem mindannyian ezt a március 18-et. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat, polgármester úr. Köszönöm szépen a lehetőséget, mindenkinek nagyon szép estét kívánok. Köszönöm, hogy itt voltak köztérrel, legközelebb egy hét múlva jelentkezünk itt a Fehérvár Televízióban, természetesen adásunkat visszanézhetik YouTube csatornánkon. Köszönöm szépen a figyelmüket, viszontlátásra!